Gász neki, öcsém! Jaj, te gyönyörű! Jaj, ne rázassál engem! Nem így tehetek róla. Oda gyönyörű. Easy buza! Ez rizs, ez már rizs. Ez már is. Új! Aranycsillag. Jó, Megyünk minden irányba. Kámerában nem látszik annyira, hogy csillog, de azért vízbe vagyunk. Jaj, jó. Szedd alá, ne farolj, nem drift verseny, öcsém. Ez már az. Remélem azt lesz, amikor pont el fogom fogadni. Hogy ne legyen, Segítség! hogy az elég ciki legyen. Ott a nagy erejű. Olyan Sanyi. A Sanyi, nem? Hol a Sanyi? Ott a Sanyi. Ott a Sanyi. Ott a Sanyi. Sanyi, gyere meg, és nem vizsgálszak. Nincs sok pénz. Nem sok a víz. Egyre jobb lesz a helyzet. Muszáj. Muszáj. Megélvezem. Ez majd muszáj lesz, majd élvezni fogom, mikor el kell majd munkálni. Ja, A tarlót. Nagyon jó lesz. Enyhe talajvíz a keréknyomba. Vízi buza. Húzának általában is tényleg. Azt tudom, hogy majd megy az asztalba a víz, hogy nem fogalmam, és ez Nem látszik. tolom neki, hogy ne akadjunk el. Az egy a lényeg, érjünk ki a túlpartra, basszeg. És megint sikerült. És mindig egy vála, van itt minden. Alig egy állam, minden is csapjuk. Letetjük azt is az asztalba. Nem szarozunk. Az meg külön érdekesség. Jaj, ez 500. Majd odafele azt megint Hát akkor rábízunk Sanyi, hogy te vállalj. Ja. Van egy lér pucájába. Ömlik a víz a keréknyomba. Ha azt mondod nem vészes, és most akadsz el. Itt meg már nem megy. Keréknyom. Rendes. Igen. Milyen vízben. Szeretnék. Lövészároknak jó lesz. De csak a bal kerék volt. Mindig a bal kerék. Nem értem. Jó van. Jó. Megyünk a nyomunkba vissza a másikba. Nagy elmentünk, az már jó. Öcsém. De nehéz, meg abba elmentünk mellett a fél méterre már. Már nem, már sehol. Hihetetlen. Logikus, nem? Csodálatos. Jaj. Megdolgozok az élmúltát. Csúszik. Nem jó. Kiértünk a vízből, és itt meg ha nem megy. Öcsém? Ez hihetetlen. Nem hiszem el. De nézzek, itt tényleg egy 30 centivel vagy a másik nyom mellett, és már nem megy. Ez sehova. Szép felvétel lesz. Jaj, de jó! Pisti, szedd alá! Milyen szokott a lesz? Nem tudom. 6 méter? Nem sok. Megjöttünk? Vagy hátrafelé, ez az? Majdnem. Kicsit előre-hátra, és akkor jó lesz. Na, gyerünk! A lendületből! Most meg lesz! Ez az, Pisti! Egyre jobb lesz. Csak előre-hátra. Ez az! Ez pölcsély, öcsém, ha elmunkálod! Tökéletes felvétel lesz. Ez igen, öcsém. Maradunk. De megálltunk, nem? Hát igen. Igen. Nem annyit megyünk, mint ahogy akartam. Azt te kóra.
Város lesz a lábunk, kiszállunk, öcsém. De ezt a cirkuszt, hát idáig vízbe mentünk bazdmeg, és ott meg nem volt ilyen. Kemény ott az alja, nem azon van baj. Tetél. Most már kint vagyunk. Öcsém. Eliszonyom. Jaj! Jó, hogy ilyen rázós. Hát ez szép lett. Gratulálok. Jó sikerült. Ez jó sikerült. Rizikója megvan. Látunk volna egy kicsi belőle. Jön, Sanyi. Sanyi, bazzaj, gyere. Nagy a parti, nagyon jó. Jó a buli. Na jó van. Itt már meg volt az izgalom, most már leállítom. Nem is érdekes, mi? Most már leállítom.